Sziasztok! Az első reggelim ebben a részben paradicsom, uborka, egy kis kifli maradvány, tojás és szalámi, az ebédem pedig az előző részben látott vacsora, krokett, csirkecomb, édes csili szósz és uborka. El is érkeztünk az estéhez, a gyerekeknek vettem ilyen kockázott békönt a kóbban, ezt fogom lesütni, főztem ki egy kis tésztát, ment bele egy túró, és ebből lett nekik a túrós csúsza, túrós tészta estére. Nekünk klasszik összenyomi, nató salátával, ez volt a vacsoránk. A szendvicsben gyulai kolbász volt, vajkrém és lapka cheddar sajt. A másnapi reggelim a tegnapról megmaradt egy meleg szendvics felturbózva, paradicsommal, kencékkel és sajttal. Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a Miket ettem videó második napján, itt a áprilisi részben. Katyvasz van a fejemben, mert többfele videózok is, de a mai nap Lidl-ös ebéd lesz. Mert hogy éppen egy Lidl-ös bevásárlás volt most, és most még ezt forgatom, úgyhogy tudtam, hogy ez lesz, hogy ilyenkor nem szoktam főzni, úgyhogy a mai ebéd egy 700 pár forintos szamócakrémleves, egy tavaszi tekercs zöldséggel, de majd mutatom. A hét tematikája ma Lidl kaja, holnap nem tudom mi, a gyerekeknek van még csúsza estére, lehet estére csinálok csilisbabot, hétvégén itthon vagyunk, lombtalanítás, nagy főzés, vettem húsokat is, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ebben a részben is. Na, hát akkor kóstoljuk meg együtt ezt a szamóca leves, mert szerintem még nem kóstoltuk. Óvatosan, csak a felét fogom most kiszedni. Van ebbe valami gyümölcs is. Na, fel nem borulsz, már nincs, így mutatom nektek, így néz ki, úgyhogy kóstolunk. Jó hideg, beraktam, és már szomjas is vagyok, úgyhogy jól fog esni. Ez isteni, úristen, de jó. Szamóca, tej, cukor, főző, tejszín, egy kis stabilizátor, de szuper. Ez most nagyon jól fog esni, meleg van, jó idő van, úgyhogy majd könnyű szamóca krémleves. Én ezt holnap megeszem a másik részét, mert egyszerre nekem ez sok. A levesből ilyen 2 decit szoktam, maximum 3 egyszerre, és 5x5, és jövök vissza a tavaszi tekerccsel. Vagyok a másodikkal, és találtam még egy kis paradicsomos tésztát, illetve ebből, a romániai kóflandosból egy kis antipasztit, úgyhogy mellé szedem, és akkor szedek a tavaszi tekercsből, nyilván 5 tavaszi tekercset nem fogok megenni, itt vannak. Én ezt a fajtát vettem akciósan, 780 forintért, 5 darab van benne, viszont ez nekem 2 napig elég lesz, mint ahogy a gyümölcsleves is, mert nem fogok tudni 5-öt megenni. A tavaszi tekercsnek amúgy 300 valahány kalória az egész 5 darabnak a kalóriatartalma, úgyhogy ez tényleg nagyon kis gyenge, egy kis tészta, maradékok, egy kis chip szósz, kollagén, és ez jutott mára. Na, szóval a gyümölcsleves 700 pár forint, meg a tavaszi tekercs 1500, viszont én ezt 2 napig eszem, szóval 750 forintra jön ki egy ebédem, és nagyon jól néz ki, úgyhogy kóstolunk. A levesnek is ott van még a fele, ugye ez a fajta, ez az egy darabot képzeljétek a Lidl-be, akciós volt, és a többi fajtából nem is volt. Ettem már én ilyen tavaszi tekercset, tavaszi tekercs filotésztából, fűszeres zöldséges töltelékkel, elősütött gyors fagyasztott, répa, hagyma, őrölt kurkuma, fahéj, római kömény, fekete borst, őrölt csillagális, édesköménypor, koriandermagpor, úristen, mennyi minden van benne. Káposzta, na nézzük. Előbb egy ilyen csípőset kóstolok, ez még a romániai Kauflandból van. Most érre vettem. Lidl-öt. Durva. Most ilyen malackolásnak tűnik, hogy minden fajtát, de egyébként Olaszországban is úgy szokták, hogy mindenből egy kicsit esznek. Nagyon csíp kolbászos tészta. Jó. És akkor nézzünk egy tavaszi tekercset. Nézd ki. Airfryerben sült. De jó. Ez az édes chili szósz fog illeni. Én meg ide készítettem a csípős majonézt. Nehogy bajok legyenek itt ma. Ez nagyon-nagyon megérte. Most ha vettem volna egy leves, mondjuk egy
Az is nagyon finom, a jókai bablögös isteni. Azt megeszem egyszerre 1000 forintért. Itt meg 750 forintból 2 napig jól lakok. Úgyhogy ennyi. Gyerekeknek van túros estére, nekünk pedig nem tudom mi lesz, mert lehet marad a tavaszi tekesből, akkor este eszünk belőle, de ott az antipaszti, úgyhogy szerintem azt fogjuk enni. Aki szereti az ilyen zöldséges, meg ázsiai ízvilágot, annak be fogja, próbáljátok ki. Hát azért van itt egy kis kolbász is a pennébe, úgyhogy most sem maradok igazából hús nélkül. Délután ettem egy ilyen almás fahéjas fánkot, amit a Lidlbe vettem. Estére a gyerekeknek volt még túróstusza, mi pedig antipasztit fogunk enni ezzel a prágai sonkával, ezt a Lidlben vásároltam. Fűszeres olajbogyó, mozzarella, töltött paprika, egy kis friss kenyér és sonka, tökéletes vacsora, nagyon-nagyon szeretem. Sziasztok! A mai reggelim 2 tojás, 2 denszalámi, egy kis hagyma alá sütve, 2 paradicsom és 2 darab mozzarella, ami maradt az antipasztiból, el is fogyott, úgyhogy ezzel indul a reggel, egy kis narancsszörp, ebéd a tegnapi, de majd mutatom. Ha megeszem a tegnapi ebédem másik részét, a szamóca levesnek a másik felét, illetve a maradék krokettet, a tavaszi tekerccsel és édes csili szósszal fogyasztom. Sziasztok, itt vagyok a vacsorával, bepácoltam 1 kiló csirke mellett nagyjából, sült krumpli, zöldségeket sütök, a csirke mellett a tefálgrillben fogom megsütni, minimális olaj van rajta, és utána pedig fel fogom őket darabolni, úgy szoktam mostanában, úgyhogy gyrosz készül. A család egyik kedvence, 1 hónapban legalább 2-3-szor biztos, hogy készítek. Itt vannak feltállalva a hozzávalók, és akkor mindenki díszíti magának. Ez a Marci adagja lesz, ahogy láthatjátok, ő 1000 szigettel szereti, és nem egyszerre eszik meg sokat, hanem ő többször szokott tenni, úgyhogy ez az első tányérja, és utána még egy ilyen tányérra levet meg. Ez pedig már az én adagom, ez a paradicsomos, én kapros naturjoghurttal szoktam fogyasztani, és édes csili szósszal. Reggelim egy kis madárlátta, perec, paradicsom, vaj és dánszalámi. Aztán pedig kezdődhet a nagy főzés. Ez krémleves lesz, azt hiszem, hogy karalábé, aztán készült egy kis rizs, csirkeszány és vele sült krumpli, és akkor mutatom az ebédet. Én a krémleveshez felhasználtam a Mekiről megmaradt salátába való krutont, úgyhogy én azt raktam a krémlevesem tetejére, elkészült a csirkeszány a vele sült krumplival, a gyerekek rizssel fogyasztották, itt van ki is tálalva, egy kis lidülös kovászos uborka ment még mellé. Ebben a részben 2 sütés nélküli tortát is fogok készíteni, ennek az alapja olvasztott margarin volt és keksz, majd ment rá habtejszín, habfixálóval felverve és fagyasztott gyümölcs a tetejére. Ezt be kell rakni a hűtőbe is, később lehet fogyasztani, hát sok időt nem töltött a hűtőben, talán 1 óra hosszát, úgyhogy igazából nagy ideje nem volt összeállni, de nagyon-nagyon finom volt. Ja, és a krémben még van egy minimális vaníliás puding is, úgyhogy imádták a gyerekek. És akkor persze én is megkóstolom, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy 10/10 isteni volt. Estére a gyerekeknek lángost sütöttem, nekünk pedig a maradék csirke lett betöltve, tortillába, ami kapott egy édes csilis alapot, egy fűszeres ilyen csípős majonéz alapot, és a tegnapi kapros öntetnek az alapját. Erre ment a maradék husi, zöldségek, sajt, amit szépen feltekertem, szóval ez egy maradék megmentős vacsora, majd a tefás sütőben megsütöttem, így pedig mutatom nektek feltállalva, elvágva, egy kis sült krumpli került még mellé hozzá, ketchuppal. Nap vlogoltam is, ha jól emlékszem, reggel egy gyors bekapós körözöttes kenyér, zöldségekkel, uborkával és paradicsommal, majd pedig paradicsomos húsgombócot fogok készíteni, a húsgombócokat előre felrakom vízbe, külön a krumplit, és én úgy szoktam, hogy amikor megfőtt a húsgombóc, akkor csinálom a paradicsomszószt. Még tegnapról láthatjátok, volt egy kis krémleves is, és egy maradék mutti paradicsomszószt fogok felhasználni, ez a saját házi zsírom, amit a múltkor kinyertem a szalonnából, ezt fogom lepirítani, mert most ilyen sült húsgombócot akartam készíteni, hát ez sajnos nem jött be, leragadtak a gombócok,
voltatok, úgyhogy gyorsan ki is vettem a házi zsírból, és ment bele a paradicsom szószba, amit sóval, borssal és zeller levéllel díszítettem, illetve ízesítettem, és akkor álljon össze a mai ebéd, az előző napi krémleves, kenyérpirítós kockákkal, és a paradicsomos húsgombóc főtt krumplival. Marci egyébként még evett csirkét, vagyis ő azt evett, mert ő nem szereti a paradicsomos húsgombócot. Délután egy kis tortilla chipset megengedtem magamnak, majd este elmentünk a Burger Kingbe, ezt láthattátok is a vlog videóba, úgyhogy onnan hoztunk kajákat. Nekem és páromnak a Burger King ezerszer jobban bejön, mert jó füstös ízesítésű a hús. Ez egy ilyen nagyobb hamburger volt, nem tudom, hogy melyiket kóstoltam meg, a gyerekeknek klasszik sajtburgerek jöttek. Tegnap nem ettem meg a cézársalit, úgyhogy ma ezt meg fogom enni, illetve van egy kis madárlátta hamburger, mert Vivikének nem ízlett az övé, úgyhogy azt is megeszem így most kora reggel, mert ebédre főzni szeret. A gyerek hamburger, ez pedig a saláta, cézár öntettel és egy kis citromos tea. Na sziasztok! A videót vágok reggel óta, elromlott a kazán, jött a kazános, most ment el 12:30, úgyhogy ide berakom nektek az ebédet, egy zöldborsó krémleves, azt ettem, illetve mutatom a másodikat, hát babfőzelék lett volna meg fasír, de így, hogy itt volt a kazánszerelő, elmaradt, mutatom. Hát itt is van, úgyhogy semmi extra rántott sajt, krokett, és megy hozzá egy kis édes chili szósz. Gyerekeknek lángosokat sütöttem, ezt nem tudom nektek dokumentálni, mert ahogy sült, úgy ették is. Nekünk pedig ilyen tarjás összenyomi lett, és idáig eljutottatok, akkor nyomjatok egy lájkot a Szilu csatornára, hogy láthatjátok itt a képernyőn is. Köszönöm szépen! Jó reggelt! A mai reggelim az tegnapi féllángos, natúrjoghurttal, 2 szelet sertéscsülökkel, reszelt rapistával és egy koktélparadicsommal. Ma főzni fogok, úgyhogy jövök majd vissza. Szóval sertésfasírt be lett keverve, megsütöm, ezek a főzelékes videóban is benne vannak, a kóstolást ott láthatjátok, úgyhogy ebbe a 4 főzeléket mutatom csak meg nektek. El is készült a babfőzelék. Desszertnek egy kis zabot ettem, maradék túróval, fahéjjal, és kibontottam ezt a málna lekvárt a Lidlből, majd került rá egy pár szem áfonya, úgyhogy ez volt az aznapi uzsonnám. Én most egy kis desszertet eszek. Lidl lángos tésztából pizza, ez volt még ez a kópos bacon, még mindig van, és a hétvégi paradicsomos húsgombócból még maradt egy kis megmaradt mutti szósz, ezt külön elraktam, és akkor azt megcsináltam pizzaszósznak, ez Viviké, ez a Marci, mennek a sütőbe. Marci megette az övét, és még maradt a Vivikéjéből, abból is evett, Vivike csak a paradicsomosból evett, ezek pedig a mieink, ezen van hagyma is, illetve paradicsom, klasszik szalám is, ment rá sajt, úgyhogy ezt meg mi ettük vacsorára, egy-egy ilyen kis pizzát. Jó reggelt! Aldis sonkás sajtos croissant, tegnap hozta párom az Aldiból, egy kis körözött, úristen, de jó, jutott rá egy ilyen kis sült sajtrész, koktélparadicsomok, ez a reggelim, jövök vissza az ebéddel. Ezen a héten főzelékeket készítek, ma a borsó főzelékre esett a sor, illetve a tükörtojásra. Elkészült a borsófőzelék, és feltétnek pedig készült hozzá sertéscsülkös tükörtojás. Főzelék után megint kívántam valami édeset, úgyhogy ezt a kis műzli szeletet ettem. Vacsorára darált húsból fogok készíteni kétféle ételt, a baloldali a gyerekeké, bolonyai, a jobboldali pedig egy ilyen csípősebb, darált húsos egyveleg, az lesz a miénk. Úgyhogy ezt láthatjátok, a miénket picit jobban lepirítom, kevesebb lé lesz rajta, a gyerekeké elkészült, megy
főzött tésztával egy tepsibe, és rakok rá sajtot szépen ráolvad, úgyhogy nekik ez a vacsora. A miénk pedig, ahogy mondtam, egy ilyen csípősebb, fűszeresebb hús, ami belekerült tortillába, sajttal, apróra vágott hagymával, paradicsommal, uborkával, majd feltekertük, és ehhez készítettem külön egy kapros, fokhagymás, naturjoghurtos mártogatós, és ezt így beletunkolva ettem vacsorára. Nagyon-nagyon finom volt. Sziasztok! Hát drága, hogyha valaki boltban vásárol reggelit. Ez 500 forint most így, hát ennyibe kerül. Most reggel mennem kellett a boltba kenyérért, meg egy pár ilyen főznivalóért, ide a helyi kis boltba, és akkor mondom, veszek egy péksütit, meg egy kefirt. Hát igen, úgyhogy ez a mai reggelim, pizzácsika és kefir. Mai főzelékes ebéd pedig savanyú krumpli főzelék, és volt még bontott békön, úgyhogy azt sütöttem hozzá. Itt is vagyok az elkészült főzelékkel, mutatom nektek közelebbről, került rá egy kis pirított bacon, nagyon-nagyon krémes, egyszerű, több óra telt el egyébként azóta, mióta elkészítettem, tehát nem állt össze a főzelék, nem lett ilyen, tudjátok, ilyen egyberagadós. Mai főzelék után is eszek egy desszertet, egy kókuszos rudat, estére maradt még a tegnapi bolonyaiból, illetve pirítok megint egy kis békönt, főzök tésztákat, Marcinak bolonyai lesz pennével, így ebben a kis Jénaiban, Vivikének pedig túrós csusza, nekünk pedig a tegnapról megmaradt csípős hús kerül bele kenyérbe, hagymával, sajttal, amit össze fogok sütni az összenyomiba, illetve csináltam még mellé biztonságba egy kis szalámis szendvicset is. Zöldségeket raktam ki, és ezt a 200 forintos kók mustát fogjuk megkóstolni, isteni finom, az Aldiba szerezte be párom, itt vannak a megsült szendvicsek, az egyik darált húsos, a másik szalámis, úgyhogy nekünk ez volt Jó a vacsi. reggelt, sziasztok! Mustáros kenyér, zöldséggel és körözöttel töltött sonka. Ez jutott mára, gyors bekapós, ezt már elkészítettem, mielőtt elvittem suliba a gyerekeket. Úgyhogy megeszem, és jövök vissza majd a főzéssel. Főzeléknek paradicsomos káposzta főzelék lesz, viszont a nagyobb levelekből töltött káposzta készül. Először a paradicsomos káposztát mutatom meg nektek, amit sült virslivel tálaltam. Elkészült a főzelékünk, sült virslivel tálaltam, jó kis paradicsomos, nem túl sűrű, nem túl híg. Na, hát szerintetek ez normális, hogy így néz ki a szőlő pár nap után a hűtőbe? A szemes szőlő, amit azt hiszem, hogy a Lidbe vettünk, vagy az Aldiba, és konkrétan így néz ki. Hát ez eszméletlen. Mitől lehet vajon? Péntek este van, betöltöm a káposztákat, hogy holnap már csak fel kelljen rakni főni. Itt pedig az ajándék meleg szendvicskrém ingyenes volt, a Lidl bevásárlás után ez volt a vacsim kiflivel és szalámival, valamint zöldségekkel. Reggeli gyors bekapós fokhagymás vajas kenyér, szalámival és zöldségekkel, és készül az ebéd, találtam egy kis lazányatésztát, amit el fogok törni, úgyhogy lebbens tészta helyett ezt fogom használni. Zsíron lepirítom ezt a tésztát, sózom, borsozom, és egy kis paprika kerül még rá, szóval ilyen kis pörkölt alapszerűség, ja, meg hagyma is volt benne, felöntöm vízzel, fűszerezem paradicsom, egy kis petrezselyemlevél, és felraktam főni a töltött káposztát, amit már tegnap betöltöttem, és amikor már majdnem megfőtt, a végére megy rá egy kis passata, egy pici só, egy pici cukor. Én rántást nem szoktam rakni a töltött káposztára, mert így nagyon-nagyon könnyű lesz. Elkészült a lebbencsleves, a lazanya tésztából és a paradicsomos töltött káposzta, úgyhogy tálalunk.
Megint sütés nélküli tortát fogok készíteni, darált háztartási keksz és babapiskóttal ledarálva olvasztott vajjal, itt vannak a fagyasztott gyümölcsök, ami egy kis cukor került és kiolvadnak maguktól, ez pedig cukrász hab lesz, amit majd fel fogok verni, de előtte az olvasztott gyümölcsnek a levéből adok hozzá, így egy kicsit rózsaszínesebb lesz, és ez kerül az alapra, meg a gyümölcsök, ez bekerült a hűtőbe, és 2-3 órával később fogjuk fogyasztani. Mutatom nektek felvágva, nagyon finom, ám bár ez a cukrászhabos dolog, ez egy picit erőteljesebb, mint a tejszínes, de legalább ezt is kipróbáltuk, minden esetre másnapra ez a torta is elfogyott. A napon, ha jól emlékszem, fellépésen voltunk, és este 9 után mentem Viviért, és hát 9-re értünk haza, de előtt én elmentem kajákat venni, úgyhogy volt mindenkinek minden, 2 girosztál 3-ójuknak, Marci evett egyet egyedül, párom meg Vivike ketten egyet, én pedig ettem a sajtgolyókat, a rizsgolyókat, a mártogatóst és a krumplit. Sziasztok mindenkinek! A vasárnapi napon gondoltam bejelentkezek, mutatom a reggelit, egy gyors bekapós körözetes kenyér, nagyon sokáig aludtunk. Tegnap ugyanis voltunk fellépésen, Vivinek fellépése volt a faluba, 6-kor vittem, és 8:45-re kellett menni érte, de igazából 9 óra volt az, mire már hazajöttünk, mert még fotózkodás volt, és ugye a 2 intervallum között ide-oda mászkáltam, elmentem giroszért, a gyerekek azt tettek, nyilván este 9 után, mikor hazajött Vivike, ő akkor tudott enni, nagyon éhes volt, párom is azt evett, illetve Marci is, azt szerintem, de valamit videóztam, nekem sajtgolyó volt, és most elindult ez a mai nap. Hát tegnapról még maradt 4 darab töltött káposzta, egy kis lebbencsleves, hát nyilván az kevés, úgyhogy készült brassói, sül a második adag krumpli, és zöldségleves, ilyen vegyes mixből, amiben van brokkoli, répa, karfiol. A brassói csirkemelből készül, és van még torta is, úgyhogy ezen a napon is megtörtént a nagy főzés, úgyhogy gondoltam bejelentkezek, jövök vissza a tálalásra. Mutatom az én ebédemet, én a zöldséglevesből ettem, ahogy láthatjátok, és a brassóiból egy kicsit, amit édes uborkával fogyasztottam. Tegnapról még volt 3 szelet torta, úgyhogy abból ettem egyet, és megnéztem a Csúcsragadozó című filmet a Netflixen, vacsorára a maradék meleg szendvicskrémet ettem zöldségekkel és majonézzel. Jó reggelt, sziasztok! Hétfő, fagyasztóba találtam, szerintem pizzás vagy bolonya is, valami lidülös sós, ezt kiolvasztottam, ezzel indul a nap, és ma nem főzök, megyek vásárolni. Sziasztok, itt a miket ettem be, épp videót veszek föl, amit valószínű sokkal hamarabb fogtok látni, mint ezt a miket ettemet, tehát ma több boltba jártam, Lidl, Ki, Rossmann, Freshnet, és ahogy láthatjátok, 11:55, még most fogok elkezdeni videózni, úgyhogy vettem ma egy ebédet magamnak, székelykáposzta csirkemellel, semmi extra, nem fogunk kóstolni, sokszor ettük már, ugyanis tegnap Marci ebédre töltött káposztát evett, a párom és én és Vivike ettük a brassóit. Annyi íz lett Vivikének a brassói, 3-szor is szeret. Marci megette a maradék 5 káposztát. Este pedig Vivike bundás kenyeret evett, én meleg szendvicskrémet, ahogy láthattátok. Párom a maradék brassóit betöltötte, nagyon kevés maradt tortillába, illetve Marci egy jó nagy tál brassóit evett, úgyhogy mára minden elfogyott. Estére a gyerekeknek bolonyai lesz, nekünk pedig szalonna, meg vettem ilyen leértékelt antipasztit, de majd jövök vissza az ebéd és a vacsora fotókkal, és tartsatok még velem ebben a 4 napban, ugyanis utána lezárom ezt a részt, mert május következik. Na, itt is vagyok a mai ebéddel, most bontottam ki a tejfölt, megmelegítettem a székelykáposztát, úgyhogy ez a mai ebéd egy kis kenyérrel. Gyerekeknek vacsira sütöttem ilyen akciós Lidl bolonyait, 1200 forint volt 1 kilós, nagyon megérte, frissen ment rá sajt, nekünk pedig antipaszti volt és szalonna kenyérrel a vacsink. Közben néztük Fekete Mikiéket, mert hát ahogy szokták mondani, evés közben jön meg az étvágy. Jó reggelt, sziasztok! Hát a reggelim az tegnap vásárolt medvesajtos párna a Lidlből, 130 forint, Coca-Cola, és tegnapról maradt az antipasztiból ennyi, úgyhogy ez a reggelim, jövök vissza a főzéssel.
Sziasztok! 11:30 van, itt vagyok a Tesco parkolóban, voltam a Pepco-ba. Marcinak vettem gatyusokat, meg nadrágot, meg mindenki kapott egy csomag zoknit. Ezt most nem mutatom meg nektek, mert 8000 forint, de tényleg nem sok minden. Viszont elemózsia, Tesco grill. Olyan, mint a spáros grill, csak ide költözött, otthon mutatom nektek, ez a mai ebéd. Hát ma nem főzök, kapros, jutórós nukedli elmarad, már éhes vagyok, úgyhogy hazamegyek, és a csirkéhez csinálok egy kis salátát magamnak. Ja, még vettem egy gyógyszeradagolót magamnak, és itt van, amiket vettem, ahogy láthatjátok, ami kellett gyorsba. Készült a mai ebéd, a vásárolt csirkecomb 8,50-ért, és raktam mellé jó sok zöldséget, egy kis saláta, paradicsom, uborka, lilahagyma, reszeltem répát, és ezt fogom fogyasztani édes chili szósszal, valamint Coca-Colával. Jó étvágyat nekem! Gyerekeknek vacsorára hotdog volt, azt nem vettem föl ebből a nagyon finom vírsliből, én pedig így önmagában fogyasztottam egy kis salátával, egy kis kenyérrel és kétféle mustárral. A Coke-nak mind a kétféle mustárját megvette párom, ezen kívül van még magos is, 200 forint az Aldiban. Jó reggelt! Mustáros, csirkemelsonkás sajtos meleg szendvics a tefál grillsütőben, paradicsom uborka és egy madárlátta izotóniás ital. Tegnap vette párom az Aldiba, úgyhogy megkóstolom, ő itta. Eszem ezt a kínai tyúkhúslevest, ezt a zacskós levest, a felét. Holnapra ott van a másik, azt majd frissen megcsinálom. Ez az első fogásom. Ebédre kapros jutórós nokedlit készítek, 2 napra 3 tojásból. Itt is vagyok a másodikkal. Legelőször is kapros jutórós nokedli. Ugye 3 tojásból készült, a felét szedtem ki, a másik fele holnapra lesz. Sajnos most csak szárított kapron volt. Aztán egy teljesen natúr saláta. Saláta van alul, paradicsom, lilahagyma, uborka, vöröshagyma, pici sóbos, egy kis oregano, olívaolaj és citromlé, szóval ilyen kis friss saláta, úgyhogy ez a mai ebédem, nagyon-nagyon gusztusos. A salátára most nagyon rákaptam megint, szeretek jó sok salátát tenni, mert eltelíti a hasamat, és akkor így kevesebbet eszek a második fogásból. Délután 4 előtt, mielőtt mentem a suliba, elkészítettem az ecetes uborka salátát, és megfőztem a rist, hogy már este ezzel se kelljen bajlódni, majd este frissen paníroztam csirke mellett, és rántott húst fogok készíteni az elkészített rizs és uborka saláta mellé, úgyhogy ez volt aznap a vacsoránk. Még mindig iszom ezt az italt, annyira nem ízlik. Rizs, rántott hús, és ez a pesto, gyerekek, na erről majd mesélek a holnapi napon. Uborka saláta, ez volt a nap csúcspontja, ez a pesto nálam, ez a legfinomabb, amit valaha ettem, ilyen szószt. Sziasztok, így itt az utolsó napon ebben a részben. De nem is ez a lényeg, hanem ez az isteni pesto. Hát én ezt tegnap nem bírtam abba hagyni. Ricottával. Hát ez valami brutális, úgyhogy most már mindenhez ezt fogom enni. Ebédre van még kapros jutórós nokedli, Marcinak rántott hús, uborka saláta rizs, mert ugye többet csináltam, úgyhogy jövök majd vissza a tálalással. Olyan íze van, minthogyha ennél lecsót, krémes a benne lévő sajt miatt, úgyhogy isteni finom. Sziasztok! Marcinak ma rántott hús, uborka saláta és rizs, nekem pedig kapros jutórós nokedli. Szóval elkészült a saláta, klasszik saláta, és egy kis pesto ment rá, mert én ezt most nagyon élem. És akkor itt van megmelegítve a tegnapi kapros jutórós nokedli. Délután ettem egy sportszeletcsokit, és a vacsorát ismét virslivel zárom, amihez került saláta és a pesto. Egy kis kenyérrel fogyasztottam, és kólával. Ennyi lett volna mára ez a rész, remélem, hogy tetszett nektek. Ha igen, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk a következő részben, legyen szép napotok, sziasztok!